Bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Suffocating, I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
I didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, far around and wide. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? Üdvözlök mindenkit, csodálatosan szép szombat délelőttöt kívánok mindenkinek. Én Ati vagyok, belevágunk egy újabb streambe. Mit fogunk csinálni? Nyomozunk, bűntényeket oldunk meg, gyanúsítottakat, tetteseket tartóztatunk le, gyilkosokat dugunk rács mögé. Úgyhogy ez a mai terv. Befejezzük a Sherlock Holmes Crimes and Punishments-et. Ha minden igaz, már csak 2 rejtély van, amit meg kell oldanunk. Úgyhogy ez egy hosszabb stream lesz. Mindenki készítsen be magának rákcsálni valót, és bele is vágunk. Úgyhogy én adok hangot a játékra. Így. Csodálatos. Azaz. Ögy. És már megyünk is. Bűntényeket megoldani. Hát folytassuk. Az Abbey Grange ügy. Hát hadd szóljon. Na? The game is afoot, not a word. Into your clothes and come. Ne? Szegény Watson aludt volna egy jót erre. I'll wait for you in the sitting room. I've just received a note from Inspector Lestrade. A letter from the suburbs. He is in need of my presence.
Whenever he has asked for my assistance, it has always turned out to be entirely justified. I fancy that every one of his cases has found its way into your collection. Yes, they all seem worthy of... However, I regret your fatal habit of looking at everything from the point of view of a story instead of a scientific exercise. Oh, Holmes, you... I beg your pardon, I digress. It would be much better to examine this letter than to try to convince you. Na? Tabuláljunk egyet. Hogy ez az előző büntényhez kapcsolódik. Azaz? The letter is on the table, Holmes. You should take a look. Hát gondoltam. Na nézzük meg azt a levelet. The Times. Kolosszális botrány az előkelő társaságban. Az ismert és ügyelemre méltó régész, nemzetünk büszkeségészről Rodney Bencliffet meggyilkolták. A bűncselekmény Stanley Rómé fürdőben történt, a régész legújabb kutatásának helyszínén. Ami azonban a legmegdöbbentőbb, hogy Rodney meggyilkolása az egykori barátja és társa Percival Lincoln követte el. A halálos ítéletet az egyetlen lehetséges büntetés egy ilyenfajta gazember számára. Azaz. Ez az előző büntényhez kapcsolódott. I can tell from Lestrade's handwriting that he was in a hurry when he wrote this letter. Huh. I can tell from Lestrade's handwriting that he was in a... The Brackenstall family coat of arms. A wax seal with the monogram E.B. Aha. Abbey, Grange, Morson, Kent. Kedves Mr. Holmes, nagyon örülnék az azonnali segítségének ebben a figyelemre méltónak ígérkező ügyben. Ez valami egészen az ön stílusához illő dolog. A hölgy elengedésén kívül gondoskodom róla, hogy minden pontosan úgy maradjon, ahogy találtam. De kérem, hogy egy pillanatot se vesztegesse, mert Sir Eustace sokáig nem tudott ott hagyni. Tisztelettel Lestrade felügyelő. Na. Hát vizsgáljuk meg. What is it, Holmes? Promising, as always, it appears to be a case of murder. So you believe that Sir Eustace is dead? I should say so. Lestrade wouldn't have sent for me for less. His writing shows considerable agitation, and he is not an emotional man. These people belong to high society. The quality of the writing paper, the EB monogram, their coat of arms. The crime was committed before midnight. Holmes, how can you possibly tell? Well, it is all thanks to Lestrade. He wrote his letter at 3:30 in the morning. Imagine the chain of events before that. The local police had to be called in. Scotland Yard was notified. Lestrade himself had to make haste there, and finally compose the letter he sent to me. All of that makes for a fair night's work. It makes sense. Lestrade also speaks of the woman he released. That seems to indicate that she had been held somewhere during the crime. Much time has been wasted. Let us find a cab and go to Abbey Grange immediately. I live in hope of an interesting morning. Jó, akkor menjünk a tett helyszínre és vizsgáljuk meg. Gyűjtsünk nyomokat. És meglátjuk, hogy mi történt. Na? Ah, Mr. Holmes and Dr. Watson, here you are. That's I'm very glad that you have come, but perhaps I should not have troubled you after all. And why is that? Lady Brackenstall has come to her senses, and she has given so clear an account of the affair that there is not much left for us to do. You remember that Lewisham gang of burglars? What, the three Randalls? Exactly. The father and two sons. It's their work. They stole a silver service, which is of great value.
Sir Eustace Brackenstall is dead, then? Yes. His head was knocked in with his own poker. A violent act of aggression. Yes, the poor lady. She has had a most dreadful experience. She was assaulted and tied to a chair. But I think that you would best see her and hear her account of the facts. She's in the morning room with her maid, Teresa Wright. Where is the body of the deceased? In the dining room. Ajaj. We haven't touched anything. All right, I'm going to examine it. Very good, Watson. Na nézzünk körül. Lady Brackenstall awaits you in the morning room. Jól van már, Lestrade. Hát nem mondjad már meg, hogy mit tegyek. Lord George Brackenstall. Nem látok semmi érdekeset. Ladies, allow me to introduce myself. My name is Sherlock Holmes. I'm assisting Inspector Lestrade in this investigation. Mr. Holmes, I am the wife of Sir Eustace Brackenstall. We were married only a year ago. I am sorry for your loss. Please accept my deepest condolences. I suppose that it is no use my attempting to conceal that our marriage has not been a happy one. I fear that all would tell you that, Hát bántotta even a if I férje. were to attempt to Mocskos deny it. állat. Can you describe to me the events of yesterday evening? Is it really necessary? I have already told Inspector Lestrade all that happened. Yes, madam, it is. I will tell you then. Sir Eustace retired about 10:30. I sat in this room until after 11, absorbed in a book. Before I went upstairs, I entered the dining room to fetch a candle and... oh God. Please, go on. As I approached the French window, I found myself face to face with an elderly, broad-shouldered man who had just stepped into the room. Close behind the first man, I saw two others. One of them struck me a savage blow with his fist and felled me unconscious to the ground. And then? When I came to myself, I found that they had secured me tightly to a dining room chair. It was at that instant my unfortunate husband entered the room. He fought with the intruders? Yes, I think he had hurt them, for he was holding his stick. But they were three, and he eventually succumbed. One of them, the elder one, struck him a terrible blow with the Szóval egy poker. piszkavassal ölték I meg. fainted once more. When I opened my eyes, they had withdrawn. Then my brave Teresa came to my assistance. Aha. Friss zöldások. Ha. Sártott arc. Elegáns ruha, tehát vagyonos volt. Férje van. Did these three villains steal anything? Yes, I found that they had taken the silver from the sideboard, but you can see for yourself in the dining room. You mentioned that your marriage was not a happy one. Was there anything specific that was troubling you? He was not a nice man when he was drunk, and he suffered from dark moods, but nothing else. Ha. The bruises on your hands are at least 1 week old. Your husband caused those bruises? Oh, do you? Yes, he did. He was very angry at the time. Out of control. Again. Sir Eustace was a drunkard. To be tied to such a man for life is worse than death. Your ladyship? Na. Hát a férje az depressziós volt, egyébként sokat ivott, és bántalmazta a feleségét. Lady Brackenstall kezén régi körülbelül 1 hétes uzódások vannak.
Úgy tűnik, hogy rablásból gyilkosság lett. Lady Brackenstall-t megtámadták, egy székhez kötözték. Sir Eustace Brackenstall, aki megpróbált ellenállni, halott, a saját piszkavasával verték be a fejét. Jaj, bocsánat, tündérhabci. Lady Brackenstall elmondása szerint Louis Hemi betörő banda a 3 randdal tette. Aha! Sorry srácok, kaptam megint egy fontos üzenetet. Úgy, ja. Na, beszéljünk a másik hölgyel, Terezával. Teresa, I would like to hear your testimony. Certainly, sir. Na, vizsgáljuk meg először. Ráncos szemek. Nem mai csirke. Munkás kezek. Zsekkendő, receptszak, újraélesztés. Megpróbálta újraéleszteni. Kávéfolt. As I sat by my bedroom window, I saw 3 men in the moonlight down by the lodge gate. But I thought nothing of it at the time. Oh, if I'd known. Ha valaki állnak a kertkapuba, azért az csak gyanús lehet, I nem? went to bed, and it was more than an hour after that I heard my mistress scream. And down I ran, to find her tied to the chair and him on the floor with his head smashed. That's all I know. Hát jó. Tereza nagyon ragaszkodik az úrnőjéhez, és már jó ideje ismeri őt. Ő az egyetlen állandó szolgáló az Abbey Grange-ben, aki Lady Brackenstall-nak főz, kiszolgálja és ápolja, nem habozza megvédeni őt, ha bármi baja történne. Ha. Jó. A családi vállalkozás virágzik, rendelt banda újra az utcán. Alig 2 héttel ezelőtt a híres betörő család közismert nevükön rendelék újra felbukkantak, és brutális, de sikeres betörés hajtottak végre Sydenham egyik gazdagabb házában. A rendőrség már a nyomokban van, a bűncselekmény részleteit azonban titokban tartják. Beleértve az áldozat nevét is. Ez szemtanú mindhárom férfiról pontos személyleírást adott, és ez minden bizonnyal lehetőséget ad a rendőrségnek arra, hogy bővítsék a bűnöző család profilját. Bátorkodunk el emlékeztetni tisztelt olvasóinkat erre a rendkívül veszélyes bandára, és teljes leírást a jelen pillanatban rendelkezésre álló formában közölni. A banda már jó ideje működik, egy 3 tagú családról van szó, egy apáról és 2 fiáról. Az idősebbik Jack Randall 40-es évében járó már őszhajú, átlagos magasságú és testalkatú férfi. Mivel ő a betörések kiagyalója, ő nyitja a fiait, akik korban közel állnak egymáshoz, de megjelenésükben nagyon különböznek. Az első fiú, William Randall, magas és szélesvállú, aránytalan, olvasni megtanulok, nagyon hétvége van, sorry. Kicsi, aránytalan fejjel, az öccse Melvin Randall valamivel gyengébb testalkatú és soványabb, mint a gerebie. A bandát nem csak gyakori lopások és betörések miatt körözik, hanem kivételesen brutális kalóz karrierjük miatt is, amely Angliában való visszatérésük előtt folytattak. Legyenek résen és tartsák biztonságos helyen értékeiket. Érdekes, érdekes. A nem egészen 25 éves Lady Brackenstall gazdag ausztrál családból származik, alig több mint egy éve házas. Az elmúlt 2 hétben minden valószínűség szerint fizikai erőszakot szenvedett el. A hölgy magányosan él, ritkán merészkedik ki a szabadba. The description of the Randall gang provided by Lady Brackenstall is identical to the one in the Times article. A rablást megrendeztek, és az egész történetet kitalálták a Sir Eustace haláláért a Randallok okolhassák. Valószínű, hogy ez. Jó, egyelőre más összefüggésünk nincs. Meg itt azért én körülnéznék.
pontot. These scratches are most definitely made by the picture frame. This is Sir Eustace's safe. There may be something important inside. I must ask Lady Brackenstall to open it. Na kérjük meg. Lady Brackenstall, could you open this wall safe? No, it is my husband's safe. I do not know the combination. We have to open it. Hát akkor Your idején. ladyship? Let us try to open this safe. Na próbáljuk meg kinyitni. This safe can be cracked. I only have to pay attention. The dial will vibrate when it is set to the correct number. Ha. Igen. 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 Jó. Igen. Azaz. Úgy, azaz. Nagyon jó. Igen. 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 Ott van. Na nézzük meg azt a széfet. Sir Eustace, az jelenlegi fizikai és mentális állapot aggodalomra ad okot. A máj dekompenzációnak számos jele van. Amikor utoljára találkoztunk, a szemei véresek voltak, és a bőre sárga színű volt. A leletének sajátos szaga van, ami a májkárosodásban szenvedőkre jellemző. Aztán ott vannak a tüdőtájogok, amelyekről már beszéltünk, az ön által leírt lábgörcsöket, az idegrendszeri fájdalom okozza, ami viszont a túlzott alkoholfogyasztásból fakad. Ebbe beletartozik a remegés is. Az ön mája a vizsgálat idején túlzottan keménynek tűnik, ami a kialakulóban lévő májzsugor jele. Az asszisztes, ascites folyadék a hashártya üregben jelei is mutatkoznak, ami nyilvánvaló látván megduzzadt gyomrát. A bal boldája alatti fájdalom egy hasnyálmirigy megbetegedésre utal, amely végzetes és fulmináns hasnyálmirigy gyulladáshoz vezethet. Az önállapota veszélyt jelenthet másokra nézve is. A túlzott alkoholfogyasztása csökkenti az önkontrollját és okoz az agresszivitását. Állok rendelkezésre, hogy segítsek önnek ebben a problémában. Számos kezelési lehetőséget vehetünk számban. Oh. A reggeliző széfében talált orvosi jelentés, amely szerint Sir Eustace Brackenstall rossz egészségügyi állapotban volt. Az alkohol függőségben és betegségben szenvedett. Aha. Igen.
It is common practice to keep one's valuables in a safe behind a painting. It should not really pose a challenge for a criminal. Antique coins, possibly of value, but they're scattered without care. Én még nem végeztem. Antique Valami más nincs? Nincs. Jó. Igen. Jó. Jó. Oh, what a horrible thing to have happened. Na beszéljünk Terezával. Sir Eustace's doctor speaks of his violent behavior. Yes, Sir Eustace was an extremely violent man. A detestable human being, to be more precise. It is true that he once threw a decanter at me, and all because I dared to stand up to him in defence of my mistress. Sly devil. God forgive me that I should speak of him so now that he's dead, but a devil he was, if ever one walked the earth. We met him only 18 months ago. She'd only just arrived in London. Yes, it was her first voyage. She'd never been from home before. Wonder with his title and his money and his false London ways. If she made a mistake, she has paid for it, if ever a woman did. She doesn't have any friends here, so it was specially hard for her. Ha. Oh, Hát jó. Én szerintem itt egyelőre végeztünk. You should examine the body of Sir Eustace Brackenstall. So, Watson, what have you learned from examining Sir Eustace's body? Well, I can confirm that the death was instant. Sir Eustace was facing his attacker when he received the blow to his head. There are no other apparent injuries. Kandallópárkány. It appears that the bell rope was cut by someone taller than me. Aha, ott van. Na vizsgáljuk csak meg azt a kötelet. It appears that the bell rope was cut by someone taller than me. Jó. Jó. A fur trader's cabin. Jó. You should examine the body of Sir Eustace Brackenstall. Jól van, na. Vizsgáljuk meg a testet. Quite a large stick, a formidable weapon. Quite a large stick, Jó. That must be the murder weapon. Megvan a gyilkos That fegyver. must- Éha. The head was cracked with the force of the blow. Jó, nagy ütés kapott a fejére. Barefoot, he had therefore been in bed and did not have time to fully dress. Jó. Ha. It is covered in blood. Sir Eustace might have struck his head upon it while falling from the blow. That is one possible explanation. Szóval nem is feltétlenül a piszkavas ölte meg. Ezek szerint, ha nem lehet az, ahogyan elesett. Szóval Eustace halálát az okozhatta, a véletlenül beverte a fejét a kandallórácsba. Hát jó. Jó.
egyelőre ennyi, nem találtunk új összefüggéseket. Na nézzük az üvegeket. This glass has some wine traces, but no visible beeswing. This glass has Ja. Chateau Calon-Ségur, French wine, Grand Cru. Francia bort ivott. Ja. Valamit még nem találtunk. A decanter standing next to the open bottle, an inseparable pair indeed. Valami még mindig van. A decanter Igen. There is beeswing at the bottom, as if the wine had not been decanted before being poured. Ha. Lehet, hogy a bűnösök is ittak belőle, miért elmentek? És még mindig van valami. This glass has some wine traces. It is rather strange that only one of these glasses has dregs of beeswing inside it, while the other two are clear. Ha, érdekes. Jó. Az ebédlőn a 2 pohár bor dekantált, bor nyomaival üledék nélkül, és egy harmadik borral, és nagy mennyiségű üledékkel. Mint a többen ittak volna, és a végén már siettek. Sailor's knots. That's interesting. This rope was handled by the murderers. We need a scent hound to follow their trail. I will take it with me. Jön a kutyus. Három ember ivott bort ezekből a porrakból, a 3 közül az egyik valószínűleg üledékes bort kedveli. 2 ember ivott bort ezekből a porrakból, a maradék üledék pohár alján kizárólag a másik 2 pohár hordalékából állt. Hát nem. Ha. Így. Hát meglátjuk. This is the chair that Lady Brackenstall was tied to. Ja. The hunting scene. This candlestick is valuable. It is interesting that it was not also stolen. An empty silverware box. It appears that the intruders have stolen the contents. Bezzeg az étkészletet el. These wine bottles are expensive and mostly from France. Ugyanazok a palackok, mint ami. A bottle of wine is missing here. The criminals did not thoroughly ransack the house. They only took a little silverware. Igen. Antique hunting weapons. Antik vadászpuskák. The hunting scene. Igen. Ez a házikó érdekes. Jó, itt nem látok semmit.
Körülnézünk azért. Van egy szép kutacska. Na, Sherlock, arra menjél, mert szeretném, hogy menjél, jó? Itt nem lehet kimenni. Hello? Láttad? Ott mentem ki, itt megjöttem volna be. Na, ezt csináld utána. Lesz trade. Jó, menjünk vissza. Azt hittem, itt kívül is vannak valami nyomók. The death was instant. Ezt én is tudom, baszki. Beszéljünk Lesztréttel. Lord Ramsay. Igen. Baron Lyndon Bracken. Na vajon? What do you know about Sir Eustace, Inspector? What was his reputation? A charming man when sober, but an absolute demon when he was drunk. In such moments he was apparently capable of anything. Why, once he splashed fuel on Lady Brackenstall's dog and set it alight. Another day he threw a decanter of wine at Miss Wright's head. The alcohol seemed to madden him. To the point that we were forced to intervene several times to avoid a scandal. Szóval az alkohol. Hát igen. Jó, egyelőre más összefüggésünk nincs. Jó. Oké. Egy darab hangkötél, mely Lady Brackenstall egy székhez kötözték. Látom, én mindig érezi rajta betoladokoló bűzét. Na, menjünk vissza a Baker Streetre. Hozzuk el a kutyust. A kutyút. Aztán szépen megvizsgáljuk a tett helyszínet. Majdnem azt mondtam, hogy helyszínet, pedig helyszínt. Ezt mindenki tudja. Ezt mindenki tudja. Someone should take... Na, gyere Tobi. Come on, Toby. We need the best nose in the British Empire on this case. I agree with you, Toby, that Watson's shoe is preferable to Mrs. Hudson's cold cuts. Ez szép. Na vissza, Abbey Gray. Be. Ott van a kutyú. Kutyúzhatunk. Na. Mr. Holmes. Pipázik Mr. Holmes. Mondja. Search, Toby. Search. Ajjaj, ott van. Gyerünk, szaladj, Tobi. Ó, szóval mégis erre távoztak. Igen. Nagyon jó. Kövessük a szagokat. Haha. The intruders entered the shed for some reason when they were making off with the silverware.
Brave Toby, the best nose in the British Empire. Gyerünk, Tobi, szaladj! Na, nem azt mondtam, hogy megy neki a padnak. Van itt valami. The scent leads to the well. I should check it. Van valami a kútba. Jó, utána erre jöttek tovább. Azaz. És a kerítésen keresztül távoztak. The intruder's trail is lost behind this wall. Menj már. The criminals left the house through the French window. They walked to the shed, then across to the well, before fleeing by climbing over the wall. I wonder why they chose such a winding route. Érdekes. Na vizsgálj meg a... Brave Toby, the best nose in the British Empire. Nézzük meg előbb a fészet. Bags of seed. Some empty bags were recently moved. Üres zsákok. Small gardening tools, nothing of great interest. This old suitcase sounds hollow. It must be empty. Kampó. This hook might be useful. Nice. Egy régi kampó, meg herti fészerben volt. Ja. Menjünk át a kúthoz. Na. Várj, mi az Sherlock? There's something glittering at the bottom there, but how can I reach it? If only I had something with which I could lift that object. If only I had something with which I could lift that object. If only I had something with which I could lift that object. Igen. The wheel handle is old and rusty. It seems to be used infrequently. If only I had something with which I could lift. If only I had some. Na, Sherlock. Öl. Silverware. This is hardly a coincidence. Igen. The Brackenstall coat of arms. It appears that we have found the stolen silverware. Megvan. Ide rejtették el. B betű. Úgy. Arról lehet megerősítést nyert, mint a bűncselekmény indíték. A bűnözők lehet, hogy vissza akartak térni az eldobott ezüst étkészletért. Úgy. Randálok a bűnösök. Dicsőség lesz, az így túlságosan egyszerű, aztán ki az alkalmat, ha minden dicsőség, bár barátod lesz, hogy hagyja neved, nem fog megjelenni a sajtóban. Hát még szép, hát enyém a hírnév, hát én oldottam meg.
Well, Inspector, this case proved to be a simple one after all. Jaj. Na, You think it's the szépen. Randall gang, then? Yes. I'll put my men on it straight away. The next time you call on me, do try to make sure it's for something a little better than this. What do you mean, Mr. Holmes? It is a case that only Watson could find some small point of interest in. I am used to more challenging work. Na. Szereuszi a Tandel banda gyilkolta meg. Megerősítés nyert, hogy a bűncsök indítik a rablás volta, Eddie Blackenstall tanúvallomása is azt bizonyítja a gyorsaság, amely megoldotta ezt a kényes problémát, és zsarolításra val. Úgy döntél, hogy magadnak szeretnéd a dicsőséget az ügy megoldásáért. Aha. Jó. Szóval nem a randálok voltak a bűnösök, és nem találtunk meg minden nyomot. Igen. Visszamegyünk, újra kell nyomozni a történetet. Nem nyert. Hát szomorú is vagyok egyébként, hogy... Hát nekem kellett volna mindent... Igen, nagyon jó. Valamit még nem vettünk észre. Abbey Grange kertjében lévő kurból kiemelt ezüst készlet. Na mi van, kutyú? The intruder's trail is lost behind this wall. Jó. Beszéljünk Lestréddel még. Látod, túl hamarkodott volt a döntésünk. De vajon mi kerülhette el a figyelmemet? A hunter. Jó. Menjél vissza. Mindjárt beszélünk Lestréddel. Hát, még mond valamit a feleség. Na? There are 3 glasses on the dining room table. I was wondering if... Oh, I forgot. When I came to myself the first time, each of them had a glass in his hand. They might have been a father and his 2 sons. They talked together in whispers, and then they left. We found your silverware, Lady Brackenstall. It had not been taken very far. Is that true? I am very thankful to you, Mr. Holmes. Your ladyship? Érdekes. We found your mistress's silverware. Oh, that's good news. You really are as clever as they say. Indeed. Még szép. Inspector, I have recovered the stolen silverware. You are a wizard, Mr. Holmes. And where is it? In the garden well. Excuse me? Unique, isn't it? Rather absurd. What is the point of stealing silverware and then throwing it down into a well? Perhaps it was used as a temporary hiding place, or simply the thieves wanted to get rid of it. It is up to us to solve this mystery. Holmes, don't look at me like that. I don't know what to think about all this. Menjünk vissza a Baker Streetre, még azt a kötelet elemezhetjük. Úgyhogy arra mindenképpen kíváncsi vagyok. Még azt sem vettem észre. Well, Holmes, Dr. Watson, it's Mr. Isa Whitney. He says it's urgent. Isn't that the fellow we found in the opium den while I was undercover there? Or am I mistaken? yes, the gentleman whom I wrote about in The Man with a Twisted Lip. But I must go. This addiction of his In that case, I shall continue the investigation alone. I hope that you'll tell me everything when I return.
Legyen, na. De csak azért más pancik vagyunk, érted? Nem zsgáljuk meg azt a kötelet. Let us see how the rope was cut. The fibers at the end of the rope are smoothly cut. Let us try to find out what tool was used to cut the rope. Na nézzük meg ollóval. The fibers from this cut appear to be different. Szóval nem ollóval vágták el. If I cut the rope with a knife, it matches the original. Szóval egy késsel vágták el. My analysis table. A kötet egy éles késsel elvágták és megkötötték matróz csomóval. Ez arra enged következteni, hogy betalakadó tengerész háttere van. Ja. Jó. Igen. Egy valamire vagyok kíváncsi. Igen, nem. Igen. Azt mondja, hogy Watson. Jó, visszamegyünk Abbey Grange-ben, még az egy szobát, azt igen, azt amúgy nem vizsgáltuk meg, szóval az még ővel benne van a papírban. Ugye ezt meg kéne néznünk. Oh, what a horrible thing. Please leave my Mary alone. She's so... This photograph of Lady Brackenstall and her maid. Ja. Rock of Gibraltar. So the lady and her maid came from Australia a year and a half ago on this ship. Oh. Lady megismerkedett valakivel a Gibraltári szikláról. Lady Brackenstall nem sok Anglia beérkezés után hozzáment Bevezetéshez, és ez idő alatt otthon marad. Kicsi valószínűség annak, hogy neki vagy a cseréjének lenne ismerőse az országban. Hát amúgy igen. Amúgy lehetséges, hogy megismerkedett egy tengerésszel. Oh, what a horrible...